2024. július 1-én indul az otthonfelújítási támogatási program, melynek keretein belül az 1991 előtt épült családi házak energetikai korszerűsítésére tudtok pályázni. Azaz homlokzati nyílászáró cserére, hőszigetelésre, fűtés és melegvízrendszer korszerűsítésre. A terveitekhez az állam maximum 6 millió forinttal járul hozzá, melynek egy része akár 3,5 millió forintos vissza nem térítendő támogatás is lehet. A másik része pedig kamatmentes, 0%-os hitel. Ha érdekelnek a részletek és nem szeretnél lemaradni róla, akkor vedd igénybe teljes körű tanácsadási szolgáltatásunkat, mely során végigkísérünk az egész folyamaton. Ehhez csupán annyit kell tenned, hogy felmész a honlapunkra, a www.ujházfarmcare.hu-ra, kitöltöd a regisztrációs űrlapot, a többit pedig bízd ránk. És van egy jó hírem, amennyiben tőlünk szerzed be a felújításodhoz szükséges építőanyagokat, ennek a szolgáltatásnak a díját teljes mértékben elengedjük. Szóval, ha lehető legkényelmesebben és leggyorsabban szeretnéd a pályázat keretein belül otthonodat felújítani, akkor válasz minket!